Okay, let's get started. We started talking about the idea of coping with change and how to stay one. De arról kezdtünk beszélni, hogy hogyan birkózzunk meg a változásokkal, és hogyan maradjunk egyek. And there are kind of hogyan mondom ezt? There's a lot of things that are trying to tear us apart. Szóval nagyon sok minden van, ami megpróbál minket szétszakítani. And it's going to be like there's going to be variations, slight variations in each one of our marriages. És persze mindannyiunk házasságában ennek a különböző változatai jelennek meg. And so my goal isn't to try to like kind of mention every single one. Szóval nem az a célom, hogy most minden egyes lehetséges ilyen esetet felhozzak, mert ez lehetetlen. But I want to mention a few that are very these happen all the time. De viszont szeretnék néhányat megemlíteni, amelyek gyakorlatilag állandóan megtörténnek. And for me, sometimes having somebody just mention the thing that's been affecting my marriage makes me go, oh. És számomra sokszor úgy van, hogy ha valaki egyáltalán csak megemlíti azt a dolgot, amely az én házasságomra hatást gyakorol, ettől én úgy hirtelen észbe kapok, vagy nem is tudom, hogy ja. It's so good to hear that. Annyira jó hallani. I thought we were doomed. Mert azt hittem, hogy kárhozatra vagyunk ítélve már. But you mean somebody else has experienced what? Oh. De azt akarod mondani, hogy valaki más is tapasztalt már ilyet? And so let me mention the first one. Úgyhogy hadd említsem meg az első ilyet. When this happens, it brings a lot of strife within the marriage. És amikor ez bekövetkezik, nagyon sok harcot hoz a házasságba. Egy csecsemő születése. New babies. I mean, we love new babies. They smell good, they're cute. Persze, nagyon szeretjük az újszülötteket, annyira jó illatuk van, olyan kis kedvesen néznek ki. But there is a massive, significant change that happens. De ezzel egy óriási, jelentőségteljes változás következik be. Wives become moms. Hogy a feleségből anyuka lesz. And husbands become dads again. És persze a férjből is apuka lesz. But dads, let me just say something. You didn't carry the baby in you. De apukák, szeretnék valamit elmondani, hogy nem ti hordtátok azt a gyermeket magatokban. Hála Istennek. There is a bond, and we know there's a bond between mom and baby. Szóval van egy kötöttség, ami kialakul az anyuka és a gyermekek között. And your marriage changes. És a házasságod megváltozik. And it's not always a good change. És ez nem mindig jó változás, jó irányú változást jelent. You know, you're thinking we became one, but now we're not becoming one. Te arra gondoltál, hogy mi azt hittem, hogy egyé lettünk, de most egyáltalán nem válunk egyé. You know, and our lives are separated. Az életünk totál külön álló. I'm thinking that maybe tonight we might be intimate, and she's not thinking, she's asleep already. Én lehet, hogy arra gondolok, hogy lehet, hogy végre ma este egy kicsit intim kapcsolatot is folytathatunk, de a feleség meg abszolút nem gondol erre, már rég alszik. You know, it's like, oh well, I guess not. That's not happening. És akkor arra gondolok, hogy akkor ezek szerint nem ez lesz ma este. That stinking baby gets all the attention. Szóval ez a kis nyavajás, vagy nyomvat gyerek kapja az összes figyelmét. It's a big change. Szóval ez nagy változás. It's hard for a mom to figure out how can I still be a wife. És nagyon nehéz egy anyukának most rájönnie, hogy akkor hogyan legyek még mindig feleség is. You wouldn't be alone if this was a factor in feeling distance in your marriage. Egyáltalán nem vagy egyedül azzal, hogyha úgy érzed, hogy ez a helyzet konkrétan azt okozza, hogy távolodtok egymástól a házasságotokban, vagy távolságot éreztek egymás között. The idea of separate jobs, that really can become a point of separating us, tearing us apart. Joy azt hiszem említette, vagy valaki említette, hogy egészen más munkánk van, tehát más munkahely, és ez is szétszakíthat. Hey, I come home
and I don't want to bore Joy with all my stories. Szóval hazaérek, és nem akarom untatni a Joyt az összes történetemmel. Work, you know. Hát tudod, munka is kész. You know, and maybe you're the wife and you're also working, and I don't want to bring that into my home. És lehet, hogy te meg a feleség vagy, te is dolgozol valahol, és nem akarod a munkahelyi dolgokat hazahozni. And you in essence live the majority of your life completely separated. És bizonyos értelemben az életetek nagy részét teljesen egymástól elkülönülten élitek. There's not an answer to this one. És erre nincs válasz. Not a general answer. Nincs egy ilyen általános megoldás. You got to figure it out in your marriage. Tehát neked kell ezt valahogy rájönnöd, hogy mi az a saját házasságodban. How much do you want to share in each other's work lives, in each other's outside life? De mennyire szeretnétek megosztani egymással a munkahelyi életeteket, meg egyáltalán a házon kívül töltött életeteket? You know, and what you got to figure those things. Have you talked about those? Those are things that will separate you. És valahogy rá kell jönnötök, hogy ez hogy működik, mert egyáltalán beszélgettetek erről? Mert ezek a dolgok teljesen széthúzhatnak, szétválaszthatnak benneteket. And we'll blame it on everything else. És közben minden másra fogjuk. Oh, well, they're different. They changed. A másik megváltozott, most már olyan más. They did. And so did you. De te is megváltoztál. You know, you're riding the ladder either up or down, I guess. Riding. You're going up and down the work ladder. Ugye a munkahelyi, vagy a hivatali ranglétrán lehet, hogy éppen fölfelé haladsz, vagy lefelé csúszol. And it's you live a single life in a married bed. És az az igazság, hogy egy egyedülálló életét éled egy házaságyban. And then you're wondering why there's tension. És akkor nem érted, hogy miért van köztetek feszültség. We have to talk those things through, work those things out. De az az igazság, hogy meg kell beszélnünk ezeket a dolgokat, és együtt kell dolgoznunk rajta. Okay, new babies make a change, but so do rebellious children. Szóval az újszülöttek ugye nagy változást hoznak, de a lázadó gyerekek is. Maybe more than new babies. Lehet, hogy sokkal nagyobb változást jelentenek, mint az újszülöttek. Because we are two people, as Joy said. Azért, mert ugye két különálló ember vagyunk, and Joy is mondta. We want the same thing. És ugyanazt szeretnénk, but we want it in a different way. Csak más módon. How do we work those things out? Hát akkor ezt hogyan tudjuk ezt megbeszélni, vagy feloldani? And when you have a child who's rebellious. És amikor van egy lázadó gyereketek. And that starts, you know, when they're little. És ez már egész kiskorban kezdődhet. You know, and how are we going to work on that? Na, hogyan fogunk ezen együtt dolgozni? Are we going to become those parents who say, well, I know your mother would say this, but olyan szülőkké válunk, akik ugye azt mondjuk, hogy hát tudom, hogy az anyád ezt mondaná, na de. Don't tell daddy. You know? Vagy ne mondd meg az apunak. And are we going to Or are we gonna be the kind that says we're united in this? Vagy az a házaspár lesztek, akik azt mondjátok, hogy nem, mi ebben egységesen lépünk fel. Joy and I did really good at that when our kids were little. A Joy-jal ezt nagyon jól csináltuk, amikor még picik voltak a gyerekeink. And we struggled with it as the kids got older. De ahogy nőttek és növekedtek, küzdöttünk ezzel. It's hard, man. And I don't mean to discourage you if your kids are little and you're like, oh, thanks, man. Szóval nem akarok elbátortalanítani, amíg kicsik a gyerekeit, és hogy jaj, köszönöm, hogy szóltál, hogy még ennél rosszabb lesz. But when our kids were young, de amikor a gyerekeink kicsik voltak, we had this like united front. You know? Akkor egy egységes frontvonalat képviseltük. And we had this little thing that we would make the kids repeat sometimes. És volt egy kis dolog, amit néha megismételtettünk a gyerekekkel. If mommy says yes, daddy says yes. Ha az anyu igent mond, apu is igent mond. If daddy says no, then mommy says no. Ha apu nemet mondott, anyu is nemet mond. And then they became teenagers. Na de utána elérik ugye a pubertáskort, a 14 éves időszakot. And then the phrase became, mommy doesn't know what to do, and neither does daddy. És akkor ez a szöveg azzá vált, hogy hát anyának fogalma nincs, hogy mit csináljon, de apának sincs. It's hard to become one when you've got rebelliousness in your home. Szóval nehéz egyé válni, amikor lázadás folyik az otthonotokban. Now, if you notice, I'm not giving you solutions. Hogyha észrevettétek, nem megoldásokat adok nektek.
You have to figure those things out together. Ezeket nektek kell együtt rájönnötök a megoldásra. Nobody can give you like there's such finer details to each one of our marriages. És az az igazság, hogy olyan nagyon finom részletei vannak mindannyiunk házasságának. Let me mention one more here. Még egyet szeretnék említeni. And this was brought to my attention and I'm very glad. És valaki egyébként felhívta rá nemrég a figyelmemet, és nagyon örülök neki. We all struggle in our marriages at times. Mindannyian küzdünk időnként a házasságunkban. And then, God willing, things get better. És utána, ha Isten is úgy akarja, a dolgok jobbra fordulnak. How do we relate to our spouse by not going backwards into the bad times? Hogy hogyan viszonyulhatunk úgy a házastársunkhoz, hogy közben nem megyünk vissza a nehéz időkbe. Right? Things are getting better. Ugye javulnak a dolgok, and then something is a trigger that happens. És utána történik valami, ami így szikra. And then your brain just goes, you go back one year, you go back one month. Azonnal visszamegy egy évvel, egy hónappal. Here we go again. És arra gondolsz, hogy na, itt van már megint. And there's the person I've been waiting for. Welcome back. Szóval itt van ez az ember, akire ideig is vártam. Na, és te hozott, újra itt vagy. And instead of responding to the present situation, we bring the past into és it. ahelyett, hogy a jelen helyzetre reagálnánk, belerántjuk az egész múltat. And these things tear becoming one apart. És ezek a dolgok szétszakítják ezt az egyé válást. I don't know what the thing is right now in your marriage that you would say is kind of this is the thing that I feel is hurting our oneness the most. Én nem tudom, hogy te a saját házasságodban most mivel kapcsolatban érzel úgy, hogy na ez a dolog az, ami leginkább kárt okoz az egységünknek. De you're going to think about it right now. Mindjárt gondolkodni fogsz róla. If you're single, ha egyedülálló vagy, think about what concerns you the most. Akkor arra gondolj, when you're married. Amikor. Igen. Ja, hogy még egyszer mondd ezt. If you're single, I want you to think about what you're concerned about the most when you get married. Szóval, hogyha egyedülálló vagy, szeretném, hogyha most arra gondolnál, hogy mi aggaszt leginkább, vagy mitől tartasz leginkább a majdani házasságoddal kapcsolatban. Mi okoz félelmet? Házi feladat jön most azonnal. De most csináljunk, jó? I don't trust any of you going home. You won't do it. Én nem bízom abban, hogy amikor hazamentek, majd elvégzitek a házi feladatot. We'll do it. Persze, megcsinálják. A férj az már most úgy van vele, hogy dehogy fogom. Or the wife's like, you're not going to get that out of me. No, we're going to do it right now. És a feleség is úgy van, hogy ugyan nem húzod ezt elő. A lényeg az az, hogy most azonnal meg kell csinálni. Pull out your phone, your thing, grab a pen, grab a piece of paper. Vagy húzz elő egy papírtollat. Right now. Most azonnal. Okay. If you have a phone, get off Facebook to open a notes thing or something. Szóval, ha van telefonod, akkor le a Facebookról, és szedd elő a jegyzeteket. Okay? And here's what you're going to write down. És a következőt kell leírnod. This is not to be mean, by the way. Mellesleg nem gonoszkodni akarok most. This is for helping our marriages. Nem, ez azért van, hogy segítsen a házasságunkon. What is the thing that you feel is hurting your oneness the most? Írd le, hogy szerinted mi az, ami a legnagyobb kárt okozza az egységeteknek. Now, no cheating. Don't look at your spouse. És ne csaljatok, ne nézd, hogy mit ír a társad. What is hurting your oneness the most? Hogy mi okozza a legnagyobb kárt az egységeteknek szerinted. You got 1 minute. 1 percetek van rá. Én is csinálom a házat. Jó, ennek. Valaki fog kérdezni, csak egy? Igen, most csak egy, jó?
don't even want to know what Jani's thinking right now. Nem is akarok tudni, hogy mit gondol Jani. Okay, did you guys do it? Jó? Megcsináltátok? Okay. Now I'm going to give you one more minute right now. Adok most még egy percet. And you're going to turn to your spouse. És közben fordulj oda a házastársadhoz. Jani, Dávid, nem. Jani és Dávid nem egymáshoz. Yes. Hát az milyen szeminárium van ma. I want you to turn to your spouse. Now listen. Fordulj oda a házastársadhoz, de this isn't going to turn into a 1 hour argument right now. Most ez nem fog egy 1 órás veszekedésbe torkolni, jó? Do you want a healthier marriage? A kérdés az, hogy szeretnél egy egészségesebb házasságot. So the goal is never to tear down. Akkor a cél soha nem az, hogy a másikat lehúzd vagy leronsd, hanem mindig az, hogy építs. With honesty and truth. És igazsággal és őszinteséggel. And so I want you to turn to your spouse. Úgyhogy szeretném, hogyha odafordulnál a házastársadhoz. And share the one area that you've written down. És oszd meg vele azt az egy területet, amit leírtál. And this is probably going to create need for deeper conversation in the future. És nagy valószínűséggel ez egy jövőbeli mélyebb beszélgetésnek a szükségességét fogja felvetni, de annak nem most van itt az ideje. If you are not comfortable sharing with your spouse right now, that's okay. Ha nem úgy érzed, hogy most nem kényelmes neked, hogy megoszd a házastársaddal ezt, az rendben van. But if you're willing, de ha hajlandó vagy, share with them right now. Akkor most mondd el a házastársadnak, amit tell her how pretty she is, okay? Ha meg nem, mosolyog rá, és mondd meg neki, hogy milyen szép. 1 minute. 1 perc. 1 perc. Okay, did you do it? Megcsináltátok? Okay, now kiss your spouse. Kiss him. Most csukod meg a házastársadat. Jani, nem. Kata. Azonnal, gyere ide. All right, did you do it? Na, megcsináltátok? If you're married and you're with your spouse, ha házasok vagytok, és a házastársaddal you're like, I'm married, but she's not my spouse, but okay. Ja, szóval nem mondd azt, hogy jó, házas vagyok, de ez itt nem a házastársam, de nem baj, hagyján. I want you to talk about these things this week. Nem, azt szeretném, hogyha ezeket a dolgokat átbeszélnétek a héten. To be helpful to each other. Hogy egyszerűen segítsetek egymásnak. Work on it. Each week is going to keep building upon itself. Minden hét egyébként így az előzőre fog épülni, jó?
each week is going to keep building. So minden egyes hét így épülni fog what are az the előzőre. changes that are hurting your oneness? Melyek azok a változások, amelyek Okay. a ti egységetekben kárt okoznak? Jó. Akkor megnézzünk itt. Gyere, feleségem. Üljünk? Üljünk? Igen, szerintem az jó. Üljünk. Az az én Biblia. Igen, tudom. Yeah, I looked at a couple of them. Fiance went to another man. How do I win them back? How do I win my fiance back? Okay, kezdjük. A mennyasszonyom, akivel nemrég váltunk el, mert hogy jött egy másik srác, és érzelmileg oda vonzódik, szóval szeretném őt visszakapni, és tanácsot kérek. Okay, so I wrote this one down. Right fiance went to another person. And I want to get her back. How? Vagy him back. We don't know. Mennyasszony. I want to get her back. Okay. I don't know. The question. Nem tudom. Sorry. Ja, a kérdést. Yeah. The fiance went to another man. Szóval a mennyasszony egy másik férfihoz And how do I win them back? És hogyan tudom visszanyerni magamnak? Óvatosan. I don't know. Hát nem tudom. That's a really, if that's you and you're willing to come, why don't you come up and talk to me? Szóval, ha ez te vagy, és inkább gyere személyesen beszélgessünk róla. You don't have to stand up right now. Nem kell most felállni, jó? Why don't you come and talk to me? If not tonight, maybe. Szóval egyszer gyere oda, ha nem ma este, akkor valamikor máskor is beszélgessünk. Because I could answer this in like so many different directions. Azért, mert nagyon sokféle módon lehet megválaszolni ezt a kérdést. On the one hand, I could say, if they want to go to somebody else, bye. De egyrészt ugye azt mondhatom, hogy ha a másik, tehát a mennyasszony, a lány egy másik férfihoz akar menni, hát akkor pápá. Maybe you were spared from a real lehet, hogy tulajdonképpen Isten megkímélt egy igazi problémától. But obviously there's more to this story. De szemmel láthatóan azért sokkal több van ez a történet mögött. I'll reserve answering that. Úgyhogy ezért majd inkább neked személyesen válaszolnék rá. I don't even know what I wrote here. How can the wife save unity when husband does not see that the parents are ruining the unity? Yeah, in-laws. Yeah. Hogyan képes egy feleség a házasság egységét megmenteni, ha a férj nem látja, hogy engedi a szüleinek azt, hogy a fiatalok egységét rombolják? That's szép. So the wife wants to know how she can save unity within her marriage when the husband doesn't see that it's the parents that are the ones ruining the unity. This is always a really hard situation with in-laws. De ugye az anyóssal, meg az apóssal mindig nehéz a helyzet. And I understand we're talking about culture, we're talking about a lot of different scenarios, so I don't claim to hold the answer for these things. És tudom, hogy ugye ebben részt vesz a különböző társadalmak vannak, vagy más a kultúra, úgyhogy nem is állítom, hogy megvannak a válaszaim ezekre a helyzetekre. And I realize that, in our marriage, trust me, we struggle with this, but we live very far away from our in-laws. És ugye azt is értem, hogy ugye a saját házasságunkban is küzdünk ezzel, viszont mi a világ másik felén élünk, tehát jó messze az anyós apóstól. Not really. Okay. But it's interesting. My father-in-law, Phil's dad, before we got married. De nagyon érdekes, hogy az én apósom, a Phil édesapja, mielőtt összeházasodtunk volna, he sat us down, and I now recognize, gosh, what a great father-in-law to have, És leült velünk beszélgetni. Ma már értem, hogy milyen nagyszerű apósom van tulajdonképpen. And he drew a circle on a piece of paper. És egy papírra rajzolt egy karikát. And he said, "This circle is you and Phil." És azt mondta, hogy na ez a kör, te és a Phil vagytok. And this circle és ez a másik kör,
you know, this is me and my wife, the mom and dad. Ez pedig én vagyok, és a feleségem, az apa és az anya. And this circle is your mom and dad. Ez a harmadik kör pedig a te apukád és anyukád. And they are connected. És ezek mind valahogy össze vannak kötve. But they're not overlapping. De ezek nem fedik egymást. Nem lefedik egymást. And that maybe is very basic, or I don't know, but in our marriage, we entered into marriage knowing that we are our own family. És lehet, hogy ez nagyon alapvető, de emiatt a saját házasságunkba úgy léptünk be, hogy tudtuk, hogy mi a saját kis családunk vagyunk. And again, I know this is easier said than done, and this is a situation that obviously you guys are in. És tudom, hogy ezt sokkal könnyebb mondani, mint megcsinálni, és tudom, hogy most ti ebben a komplikált helyzetben vagytok éppen. And we are definitely talking about this. That's like one of our main themes for next week. És ez az egyik fő témánk egyébként a jövő hétre. So, I didn't answer the question. Azt hiszem, nem válaszoltam a kérdésre, inkább te. But as a wife. Jó volt. Így feleségként. I think, and I don't know if this is going to sound cliche, but I think it's another thing that, you know, Phil already articulated, that this is something we have to work at, we have to communicate. As a wife is writing this question, I think it's her responsibility. She needs to talk with her husband. They need to talk about this. And if they're both willing, then... A film már említette ezt, hogy ugye egy ilyen helyzetben, tehát hogy ezek olyan dolgok, amin közösen kell dolgoznunk, meg kell beszélnünk. Tehát ugye ezt egy feleség írta, ezt a kérdést. Tehát az az igazság, hogy el kell, hogy mondja a férjének, és beszélnie kell a férjével erről. And we're going to get into this next week. Tehát a jövő héten fogunk ebbe belemenni. The in-law issue is the big one. Azért, mert ugye a szülők kérdés az elég nagy. And now we kind of love to talk about this because now we are in-laws. És mi szeretünk erről beszélni azért, mert most már mi is anyós és após vagyunk. I'm a father-in-law. Képzeljétek, én egy após vagyok. Ez hihetetlen, yeah. And so we kind of have a whole new perspective too. És emiatt egy teljesen más perspektívából látjuk már, új perspektívából a dolgot. We're going to talk about that. De a jövő héten erről fogunk beszélni. You know, when Joy and I first got married. De amikor a Joy-jal összeházasodtunk, eleinte még. Sometimes her parents would drive her crazy. Szóval előfordult, hogy a szülei őrületbe kergették. Sometimes my parents would drive me crazy. Aztán az is előfordult, amikor az én szüleim kergették őt őrületbe. Sometimes her parents would drive me crazy. Aztán előfordult, amikor az ő szülei engem kergettek őrületbe. And usually my parents drove her crazy. És általában az ő szülei engem kergettek az őrületbe. But in the early years, you know, I could complain about my parents. De a házasságunk korai éveiben én a saját szüleimmel kapcsolatban panaszkodhattam, meg ő panaszkodhatott a saját szülei miatt. But if she complained about my parents, I'd say, whoa, now, hold on a minute. De amikor ő az én szüleimet szitta, akkor azon úgy voltam, hogy hello, álljon meg and a menet. And if I would complain about her parents, she'd say, that's my mom. És hogyha meg én valami panasszal éltem az ő anyukájáról, I'm just agreeing with what you just said. Akkor azt mondtam, nehogy már, az az én anyukám. És akkor azt mondtam, de hát éppen most értettem egyet azzal, amit te mondtál róla. Oh, my mom is driving me crazy. I agree. What? Mert amikor mondta, hogy az anyám őrületbe kerget, egyetértek. Tessék! You know, and then over time we both grew to agree our parents are insane. That's just what we came to. Szóval idővel eljutottunk az egyetértésre. Őrületes szüleink vannak mindkettőnknek. Úgyhogy... And we had to come to agreement that he deals with his parents and I deal with my parents. Yeah. És abban is megegyezésre kellett jutnunk, hogy az ő szüleivel ő foglalkozik, az én szüleimmel meg én foglalkozom. Yeah, if there's a problem. Ja, mármint akkor, hogyha valami probléma merül fel, mert én is beszélek velük, érted? I never talk to her parents. Nem, én egyszerűen szóba se állok a szüleivel. So we are going to go deeper into this. Already planned for next week. A jövő héten már azt terveztük, hogy mélyebben belemerülünk ebbe a témába. Na. Ha egy fiatal hívő házaspár életében összegyűlnek a dolgok, mert mint gyerekszülés, szülők beleszólása, költözés, bizalmatlanság az egyik fél részéről a másik iránt, és látványosan a szakadék felé tart a házasságuk, hogyan lehet kiutat találni, hogyan állítható helyre az egység?
What? There are all of a sudden many hard situations happening, like a child is born, the parents are interfering, and one is not trusting the other one, and then they're headed apart. Toward like marriages. They're moving. How can they stay together? Yeah, how can they stay or find a way? Yeah, so they're dealing with a whole bunch of things all at the same time. Ugye úgy tűnik, hogy egy rakat nehézséggel egyszerre kell szembenézniük. The family lives with them. The parents live with them. A szülők nem beleszólnak. Okay. There's a lack of trust on one part. Ugye a gyerek született, szülők beleszólnak, aztán, hogy az egyik fél bizalmatlan a másik féllel szemben. How they stay together? És ugye látványosan szakadék felé sodródik a házasság, hogyan tudnak mégis együtt maradni, vagy kiutatni az egység. A Joy-jal éppen erről beszélgettünk. You know, it's hard to know sometimes what's the thing that has to happen to fix the other thing. What's the balance? Nagyon nehéz tudni, hogy mi az, ami helyrehozhatja a másikat. You know, is it because there's a new baby that like there's been a tearing apart of trust? Tehát, hogy miért, például, hogy mi okozza itt melyiket? Hogy például az újszülött okozza a bizalmatlanságot például. Or was there a lack of trust going into that, and then this is just making it even bigger? Vagy már bizalmatlanság volt ugye a házastársak között, és akkor egy újszülött megjelenése csak még nagyobbá teszi ezt a problémát. Interference. Aztán a szülőknek a beleszólása, beleavatkozása. Is this what's created a lack of trust? Tehát ez okozta a bizalmatlanságot. Or was that already there and this is making the gap bigger? Vagy ez már ott volt tulajdonképpen, és ettől a szakadék csak még mélyebb, meg nagyobb lett. The point that I'm trying to make is sometimes we can make the thing much bigger. Azt szeretném tulajdonképpen kihangsúlyozni, hogy van, amikor a dolgot sokkal nagyobbnak tüntetjük fel, vagy nagyobb dolgot csinálunk belőle. Or is it that big? Tehát, hogy mi vagyunk akik felfújjuk ezt a dolgot, vagy valóban tényleg ilyen nagy ez a probléma. You know, honestly, I mean, I know this is true of you too. We usually fight about the dumbest things. Én biztos vagyok benne, hogy ez rátok is vonatkozik. Mi általában abszolút butaságokon szoktunk veszekedni. Igazi jó dolgok miatt sose veszekszünk. We agree on good stuff. Mert a jó dolgokkal kapcsolatban egyetértünk. We fight about stupid stuff. Butaságokon szoktunk veszekedni. And we've learned that we fight more when we're hungry. És egyszerűen csak már rájöttünk, hogy sokkal többet veszekszünk, amikor éhesek vagyunk. It's like I really don't like you. In fact, wait, I don't like the world. Wait, I need to eat something. Szóval amikor úgy vagyok vele, hogy abszolút nem kedvelek, sőt, ez az egész világ nem tetszik, hogy hoppá, igazából csak ennem kéne. I'm not trying to make a joke of. Nem szeretném most ezt egy viccet akarok ebből csinálni. But it's hilarious how much more we love each other when we ate. De egyszerűen annyira vicces, hogy mennyivel sokkal jobban szeretjük egymást, amikor jól laktunk. You know, we got sleep. Vagy kialudtuk magunkat. Some of you moms are working on 2 hours of sleep. Vannak itt olyan anyukák, akik csak 2 órányi alvással próbálják valahogy végigélni a napot. And then your husband says, you know, we need to talk about my parents want to move in, you know, or something like that. And you're just like, I'm going to kill everyone. És akkor hirtelen a férjed előáll azzal az ötlettel, hogy hát muszáj megbeszélnünk, hogy a szüleim például szeretnének beköltözni. És úgy vagy, hogy én kész vagyok mindenkit megölni. Honey, I'm sorry, I forgot to call you, but my parents are going to be there in 5 minutes for dinner. Szóval, hogy szívem, elfelejtettelek fölhívni, nagyon sajnálom, de a szüleim 5 perc múlva megérkeznek vacsorára. And you know your mother-in-law is a good cook and she expects something good. És te tudod, hogy az anyósod jó szakács, úgyhogy valami jót vár. And then your husband wonders why you're mad. És akkor a férjed meg így csodálkozik, hogy most miért haragszol. So you need experience that you're saying. Ez saját tapasztalatból. For instance. Például. But
Sometimes we can make it like it's some real deep character thing when sometimes there's these little circumstantial issues that are all working together to make a problem. Mi hajlamosak vagyunk nagy jellembeli dolgoknak tulajdonítani a problémát, de nagyon gyakran csak egyszerűen a körülmények, ilyen apró körülménybeli dolgok okozzák az egész problémát. Maybe look for the small things working against you before jumping to the conclusion that the person I married is a scoundrel and I can't trust them. Szóval lehet, hogy előbb esetleg meg kéne nézni azokat az apró körülménybeli dolgokat, amelyek az egész problémát okozzák, mielőtt még arra a következtetésre jutnál, hogy a házastársad egy botrányos alak, és nem bízhatsz benne. And this person said like kind of a young believer. És young believers. Úgy tűnik egy fiatal they are just young and believers. Yeah, exactly. They're young. Tehát, hogy fiatalok is, meg fiatalok és hívők. And you got a lot going on in your life right now. És pillanatnyilag ugye nagyon sok minden történik az életetekben. You've got your marriage. Ugye ott van a ti házasságotok. You've got one under you now, a child. És most már van egy ott a ti felelősségetek, a gyermek. Az egy nagy nyomás. You've got parents above you. Fölöttetek ott vannak a szülők, na az egy másik nyomás. You're having a trust issues because of these things. És ezek a dolgok miatt ugye ilyen bizalmi dolgok is kialakultak, vagy bizalmatlanságok is. And I think what Joy had said earlier. És azt hiszem, hogy amit a Joy korábban mondott. This is a good time to kind of just get to sit down and talk about these szóval things. Ez egy nagyszerű idő arra, hogy végre leüljetek és beszélgessetek ezekről a dolgokról. Let's look what is the thing? What is it really? Szóval azt beszéljétek meg, hogy konkrétan tényleg mi okozza and before a problémát. the one person loses all trust in the other person. Mielőtt még az egyik fél teljes mértékben elveszíteni a bizalmát a másikban. Akkor itt az ideje annak, hogy úgy igazán leüljetek és egy nagyot beszélgessetek. Maybe bring in a mediator, let somebody else get involved to help you. Sőt, lehet, hogy be kell hozni egy közbenjárót is közétek, hogy valaki még részt vegyen. We really want to break down this idea of waiting to get help in your marriage to the very end. Szóval szeretnénk valahogy így ezt az egész elképzelést kiszedni a fejetekből, hogy meg kell várni a legvégsőket, amikor végre már segítséget kértek, vagy tanácsot kértek a házasságotokkal kapcsolatban. Tehát közben is beszélgessetek a házasságotokról. And I just wanted to add to that really fast. Just I thought about becoming one. You know, in desperate times like this, when things are very changing all around, a lot of pressure. És ugye arra is gondolok most, hogy ilyen időkben, amikor ennyi minden történik, és nagyon sok különféle oldalról nehezedik a nyomás a házaspárra, akkor ez az egy létel. I know I can only share from our experience, but tudom, hogy csak a saját tapasztalatunkból oszthatom ezt meg. As you can all see, Phil and I are very, very different from each other. De ahogy ezt mindannyian világosan látjátok, a Phil és én rettenetesen különbözünk. Very different. Mármint nagyon különbözünk. We think different, we process different. Teljesen másként gondolkodunk, teljesen máshogy dolgozzuk fel a dolgokat. We communicate differently. Teljesen másként kommunikálunk. And that is one of the greatest things that brought us together was our differences. You know, that was the greatest attraction that brought us together. És ez volt igazán az egyik legnagyobb dolog, ami egymáshoz vonzott minket, ezek a különbözőségek. But during those stressful times, during those hectic seasons of life, de a nagyon stresszes időszakokban, tehát az életnek az ilyen világfölforduláshoz hasonlító időszakaiban, those differences become like our greatest enemy. Ezek a különbözőségek hirtelen a legnagyobb ellenségeinké válnak, és ezek okozzák a legnagyobb küzdelmet. Why don't you think like me? Why don't you understand? Why don't you feel the way I feel? You know? Miért nem úgy gondolkodsz, ahogy én? Miért nem érted? És miért nem úgy érzel, ahogy én? You know, why don't you carry pressure the way I do? Why don't you miért nem úgy viseled a nyomást, ahogy én? Miért nem úgy dolgozott fel a dolgokat, ahogy én? And so we need to be very, very aware of the enemy who is right on top of any of these normal life changes and pressures. He's ready to jump on that and just amplify it. Úgyhogy once more. Nagyon tudatában kell lennünk az ellenségnek, aki ugye ott van, és mintegy így meglovagolja ezeket a nagyon stresszes szituációkat.
Yeah, and he wants to bring those differences and amplify those differences and all the more. So why are we even together? We're so opposite. És fel akarja hozni ezeket a különbözőségeket, és kinagyítani azokat, hogy az ember már azt kérdezi, hogy egyáltalán miért házasodtunk meg össze, egyáltalán ki vagy te? She said we're totally different, and I was going to say, te szép vagy, és akkor azt jelenti, hogy csúnya vagyok, mert abszolút külön vagy. Oh, she just told me to fix what I said, too. Na mindegy. Szóval a lényeg az, hogy azt mondta, hogy annyira másmilyenek vagyunk, és akkor én itt erre azt mondtam, hogy de te szép vagy, ez azt jelenti, hogy én meg csúnya vagyok. És akkor a Joy mondta, nem baj, javítsd ki, amit mondtam. De jó mondtál, akkor nem fogok. Hey, we got a whole bunch more questions that we can't answer tonight. Szóval van egy rakat más kérdés is, amelyekre ma nem tudunk válaszolni ma este. But we're going to be putting up on our vasárnapeste.hu site an answer. We're going to put up questions and we're going to put up answers. De a vasárnapeste.hu oldalon ugye feltesszük a kérdéseket és az írott választ, az írásos választ is. We will personally come to everybody's house and answer every question. No. Nem, mindenkihez elmegyünk, bekopogtatunk, és ott megválaszoljuk a kérdéseket. There's hope for your marriage. Az az igazság, hogy van remény a házasságotok számára. Because our marriages are redemptive stories. Azért, mert a házasságaink, meg a házasságunk egy megváltásról szóló történet. And it was true last week, it's still true this week. Forgiveness is the key. És igaz volt ez a múlt héten is, és még ezen a héten is igaz, hogy a kulcsa az egésznek a megbocsátás. It's the key to our redemption. A megbocsátás a kulcsa a megváltásunknak. And it's also the key to oneness. És a megbocsátása nyitja az egységnek is, vagy a titka az egységnek is. About not just the cutesiness, but the depth of what it means to leave and cleave. A jövő héten arról fogunk beszélni, annak a mélységéről és komolyságáról, hogy elhagyni és ragaszkodni, és igen, nem csak annak a kis édes vonzatait fogjuk előadni. But this will be the one where you're like, listen to what he just said about, you know. Nem, ez lesz az, amikor majd így meg fogod bögdösni a házastársadat, hogy na, hallottad? Hallottad, mit mondott? Because God's building our redemptive stories. Azért, mert hogy Isten a mi, azon a történeten, a mi megváltásunkról szóló történeten dolgozik, és azt építi. Not our parents, nem a szüleinkén, és nem is a gyerekeinkén, our story. hanem ez a mi történetünk. And we need to work on our story. És nekünk a mi történetünkön kell dolgoznunk. And so we're going to get into that next week, okay? Úgyhogy jövő héten ebbe fogunk belemászni. Imádkozunk. Lord, thank you for the night. Urunk, hálát adunk neked a mai estéért. I'm praying, Lord, right now for every marriage represented here. És Uram, én azért imádkozom minden egyes házasságért, amely itt képviselve van. Thank you for them, God. Kérlek, és hálát adok értük, Istenem. Lord, I know we're here because we want healthy marriages. És tudom, Uram, hogy azért vagyunk itt, mert egészséges házasságra vágyunk. I know that's why I'm here, Lord. I'm not here to teach it. I'm here to, I want a healthy marriage. Én ezért vagyok itt, nem azért, hogy csak tanítsak, hanem azért, mert azt szeretném, ha az én házasságom egészséges lenne. And Lord, the change that it goes on in our lives, it can sometimes just tear us apart. És azok a változások, amelyek bekövetkeznek az életünkben, Urunk, időnként szétszakíthatnak minket. Help us, God. Úgyhogy segíts nekünk, Istenünk. Segíts, hogy harcoljunk az egységért. In Jesus' name. Jézus nevében kérjük ezt. Amen. Amen. So you have your homework. Tehát a házi feladatotok megvan. Talk about what you wrote down. Okay. Beszélgessetek arról, amit leírtatok. Whatever, as much as you put in is what you're going to get out. Szóval az az igazság, hogy amennyit befektetsz, annyit fogsz ebből I promise Joy and I are going to talk too. We wrote ours down. Ígérem, hogy a Joy-jal mi is beszélgetni fogunk, David and Jani are going to talk too, so és szerintem a Dani meg a Jani is megdomálják. Okay. Sziasztok! Jó éjszakát! Jó éjszakát!